Videó, Gyuri. Mondjál valamit közben. Csináljuk a finom nagy vatlacot. A Gyuri a cukorvatta szakács. Ja. Ez lesz egy überraschung. De jobban fog örülni. Felé Tibén. Valamit a gyerek hidd. Meg Sanyi. Ja. Látszik jut a gyerekkorodból jöttünk el. Na nem baj. Most át lehet vinni szórakozni, nem? Nincs meg semmi baj. Attól még nem megy tönkre. Na. Mi lett a nagyjal? Kicsi van? Hát már azért nem tudjuk csinálunk, akkor olyankor nem csinálunk. Na most. Hát várni is kell. Na már nagyobb azért. Beindul.